az okos kakas. Egy éhes róka elment a faluba, hogy ennivalót szerezzen magának. Meglátott egy szép kövér kakast a kerítésen ülni. Oda ment hozzá, és így köszöntötte. Jó napot, kakas uram! Valamikor jól ismertem az apádat. Neki volt a legszebb hangja a faluban. Kérlek szépen, mutasd meg, hogy tudsz-e te is olyan szépen énekelni, mint ő. A kakas kevélyen felfújta magát, a szemét behunyta, és kinyitotta a száját, hogy egy nagyot kukorékoljon. Eközben odaugrott a róka, elkapta a kakast, és vinni kezdte az erdő felé. Meglátták ezt a háziak, botot ragadtak, és kiáltozni kezdtek. Gyertek hamar, emberek! Viszi a róka a mi kakasunkat. Meghallja ezt a kakas, és mondja a rókának. Hallod, róka uram, mit kiabálnak az emberek? Azt kiabálják, viszi a róka a mi kakasunkat. Mondd meg nekik, hogy ez nem az ő kakasuk, hanem a tied. Nyitotta a róka a száját, hogy megmondja ezt az embereknek, de közben kiesett a kakas a szájából, és felrepült egy fára. Onnét kezdte csúfolni a rókát. Milyen ügyetlen vagy te, róka koma! Nem a te kakasod vagyok immár, hanem újra az embereké. A rókát nagyon bosszantotta, hogy a kakas túljárt az eszén. Leült, és belső lábaival verni kezdte a száját. Ó, te gonosz száj! Ó, te csacsogó száj! Mit tettél velem? Ha most nem szóltál volna, nem vesztettem volna el a jó zsákmányt, ezt a finom, jó kövér pecsenyét.